Alig 20 perc alatt 5 autót intettek ki a forgalomból a rendőrök Nyíregyháza egyik forgalmas útján. Október 7 és 13 között a Roadpool elnevezésű akció keretében tartott ellenőrzést a rendőrség. Az ellenőrzés elsősorban a menet közben rádiótelefont, illetve mobiltelefont használók ellenőrzésére irányult. Mindemellett figyeltük és ellenőrztük az egyéb olyan tevékenységeket is, amelyek a járművezetők figyelmét a vezetéstől elvonták. Az elektronikus eszközök mellett a gyalogosoknál és a kerékpárral közlekedőknél figyelték a fej- és fülhallgatók használatát is. Az akció során olyan esetben is intézkedtek a rendőrök, amikor a járművezető menet közben evett és ivott. Az ellenőrzés során az egy hét alatt több mint 7000 járművezetőt ellenőriztünk. Ezen nagyszámú ellenőrzés alá vont járművezetőknél 84 esetben tapasztaltuk azt, hogy menet közben kézben tartották a telefonjukat, illetve egyéb olyan tevékenységet folytattak összesen 7 esetben, amely elvonta a figyelmüket a jármű vezetésétől. Biztonsági használatának elmulasztása miatt pedig 944 esetben kellett nekünk intézkedést kezdeményezni, közigazgatási eljárás során közigazgatási bírságot kiszabnunk. A mobiltelefon használata miatt minden esetben helyszíni bírságot szabtak ki, ami 26 ezer forintot és emellé 3 büntetőpontot jelent. A rendőrök az ellenőrzés közben 14 körözött szemét fogtak el.